let's see the next exercise, okay? So we're going to talk about present perfect and speak a little bit. Angol óra a Szekszárdi Katedra nyelviskolában, a diákok fizetős kurzus keretében tanulhatják az idegen nyelveket, hamarosan viszont teljesen ingyenes 120 órás képzések indulnak itt angol, német és orosz nyelvekből. A felvételiző tanulóknak három feltételnek kell megfelelniük, 16 és 65 év közöttinek kell lenniük, nem rendelkezhetnek diplomával, de az sem kizárók, ha csak a nyelvvizsga hiányzik nekik ehhez, és Tolna megyében kell élniük. 6 helyszínen tervezzük a képzések megvalósítását Tolna megyében, Szekszárdon, Pakson, Bonyhádon, Dombóváron, Tamásiban és Dunaföldváron. 2 napja tettük a felhívást elérhetővé, honlapunkon és a Facebook oldalunkon lehet jelentkezni. Egyébként már több mint 300-an jelentkeztek, mindenkit arra buzdítok, ha szeretne részt venni, akkor minél előbb regisztráljon ezen a felületen. A diákoknak a hagyományos képzés mellett e-learningre is lehetőségük lesz, vagyis személyre szabottan otthonról az interneten keresztül gyakorolhatnak. Az ingyenes nyelvkurzusokat egy 150 millió forintos pályázatban indítják el, amit a Szekszárdi Szakképzési Centrum nyert el. A projektben a Szakképzési Centrum tanulói is részt vehetnek és részt is vesznek, illetve miután a kapacitásaink korlátozottak és végesek, hiszen ugye a pedagógusaink, nyelvtanáraink a nappali rendszeroktatásban is dolgoznak, ezért partner kerestünk nyelviskola formájában, és így került a katedra nyelviskola bevonásra. A tervek szerint az ingyenes nyelvképzésben nagyjából 1000 jelentkezőt tudnak bevonni Tolna megyében.